Következő vendégem Balog Ádám. Üdvözöllek Isztambulban! Köszönöm a meghívást! A kiállítás során majd megtekinthetik és megtapasztalhatják a látogatók, de ami az én figyelmet nagyon felkeltette, az lenne, hogy szinte a világ összes országairól, Ausztráliától Szíriáig egy világkörüli utazásban lehetett részem, amikor megtekintettem a műveidet, és mennyi időbe és energiába telik egy ilyen kollekciót megörökíteni, arra lennék kíváncsi. Az igazat megvalva, azt tudnod kell rólam, hogy én gazdasági mérnök vagyok, aki kb. 20 évvel ezelőtt úgy döntött, hogy elhagyja azt a munkahelyet, ami egyébként egy pénzintézet volt. Egyszerűen éreztem, hogy az én utam másfelé folytatódik, más ösvényen kell járnom, és gyakorlatilag festőművész, fotográfus lettem, egy profi szinten. A kérdésre visszatérve, egyetlen egy vágyam volt az életben, hogy nagyon sokat utazzak, és azt hiszem, hogy ezt tulajdonképpen alá is rendeltem majdnem mindent ennek. A világ közel 60 országában jártam, és hát főleg mondhatjuk, hogy harmadik világbeli országokban, tehát olyan országokban, amelyeket az emberek többségének ugye eszébe se jut, hogy azt el kéne oda menni. Egyébként egy élet kevés szerintem arra, hogy a világot bejárjuk. Még a fele is nagyon nagy kihívás. Így van, így van. A festészet és a fotózás valójában nem vált el soha. Tehát ez párhuzamosan működött. Mindig volt egy út, egy puritán módon, tervezetlenül indultam el, mindig egyébként a repülőjegyeket vettem meg, és mindig az volt a célom, hogy tényleg minél nyitottabban beszélgessek mindenkinek, lehetőleg a saját nyelvén. A csodák azok mindig ekkor történnek egyébként, és próbáltam elengedni a gyeplőt. Minden sarkon valami csoda várt. Teljesen változó az is, hogy mikor, hova utazom, és az is, hogy mikor mennyi képet készítek. Keleti Évával beszélgettünk, utána 3 kiállításomat nyitotta meg, fotókiállítást, és nagyon kedves volt, és mondta, hogy hát Ádám, te vagy az ember, aki soha nem sok képet készítesz. Tehát egy-egy helyszínről, vagy egy-egy pillanatról próbálok tényleg valamit, mindennapok szakralitásából részt venni, és akkor megnyomom a gombot, azt hiszem ez a pillanat művészetének a lényege. Semmi több. De ha az ember észreveszi, akkor el tud kapni egy olyan pillanatot, amihez nem feltétlenül kell már hozzányúlni Photoshopban. Sok útból tevődik össze ez a kiállított anyag. Egyszerűen most éppen itt azok vannak kiállítva, amit valamiért egy harmóniának éreztem. És még arra is kíváncsi lennék, hogy melyik ország lesz a következő megálló? Tehát van valami a tervbe? Tervek mindig vannak, de soha nem az történik, amit az ember eltervez. Viszont azt tudni, hogy körülöttünk az egész élet tele van útjelzőkkel, csak éppen észre kell vennünk. Valójában nagyon szeretnék eljutni Etiópiába, ezeket a föld alá épített őskeresztény templomokhoz, de ugyanakkor nagyon kíváncsi vagyok Szaúd-Arábiába, ami igazán Szaúd-Arábiára valójában nem régen nyitott, és én azt gondolom, hogy egy nagyon különleges időzítés lehet az elsők között keresztényként meglátogatni az országot. Különben elbűvölök a képeid, a festményeid, a műveid, és hát köszönöm. Az én benyomásom az lenne, hogy a fotóid a bolygónkról, és a festményeid azonban a világűről szólnak. Neked mi ad ihletet a festményeid megalkotásakor? Érdekes dolog ez egyébként, mert a festmények készítése ez mindig egy belső utazás. Egy komolyabb ráhangolódási folyamat vezet el ahhoz, hogy elkezdek festeni, gyertyát gyújtok, egy imát mondok el, még egy füstölőt is meggyújtok, és majd megnyitok egy kaput, hívjuk Istennek, vagy Istenhez. Nem sietek a képekkel, tehát évente 10-15 kép születik meg, van, hogy 2 hónapig tart egy. Tényleg belső utazás eredménye, de ezek a szavak, hogy spiritualitás, misztikum, ezek mind igazak rá, és tényleg van egy univerzális hatása, ami kicsit olyan 3-dimenzióssá teszi a képeket. Nagyon rétegzettek, de finom rétegekben. Ez annak köszönhető, hogy egyrészt zenét hallgatok, ami alapvetően egy meditatív állapotot eredményez, tehát mindig más felé visz. És miután többször nyúlok hozzá a képekhez, hetekig, akár hónapokig, ezért egy ilyen rendkívül rétegzetté válnak ezek a képek.
van egy kicsit egy ilyen térbeli hatása, de igazából tényleg egy belső utazásra hív, ami akár felfoghatjuk úgy, hogy bizony a világűrbe vezet. Nagyon szépen köszönjük, hogy eljöttél, a saját nevembe és az intézményünk nevébe is, és remélem legközelebb majd megint látunk Isztambulba egy ilyen gyönyörű kollekcióval. Rajtam nem múlik, Isztambul mindig is közel állt a szívemhez. 25 éve voltam először, és bevallom, itt találkoztam abban az érzéssel újra, ami valamikor gyermekkoromban veszetett el, amikor napozhat olvastam az egy éjszaka meséit, és itt újra, mintha ismertem volna az utcákat. Nagyon szépen köszönjük. Köszönöm én is.